Szombaton a Ferencváros fogadta a Real Madridot a Groupama arénában, 2-1-re kikapott, viszont a spanyol sajtó AS és Marca Ferencvárosról elismerően nyilatkozott, nem egy edzőpartnernek titulálta, hanem egy erős fizikumú csapatnak. Egyetértettek a spanyol sajton abban is, hogy a Fradi egyik legjobb játékosa Kudró volt, aki a második félidőben gólt szerzett. Nagyszerűen használta ki a spanyol védelem hibájait, és gólt is szerzett. És utána később akár a Ferencváros még ki is egyenlíthetett. A másik dicséret pedig Dibusz Dénesnek, a Ferencváros kapusának szólt. A sajtó őt is dicsérte stabilitására, illetve kulcsfontosságú mozdulatait is kiemelték Endrickkel szemben. A másik, ami nagyon meglepte a spanyol sajtót és a spanyol újságírókat, Zacariasen fáradhatatlan motornak becézték el, veszélyes beadásai és kellemetlen játékosként tituláltak, illetve meglepődtek arra, hogy a Real középpályáját egyáltalán nem hagyta kibontakozni, és nagyon dicsérte a spanyol sajtó a Ferencváros védelmét is, Raúl Gómezt és Zoharét, akik szintén lenyűgözték a spanyol újságírókat. A Real Madrid vezetőedzője, Mourinho az első félidőt úgy minősítette, hogy az neki jobban tetszett, hiszen a csapat jól működött a Camavinga, Valverde és Arda Güler páros, labda és labda nélkül is jól játszottak. A legjobb pontot azt Arda Güler kapta, illetve Rivas, a fiatal spanyol játékos, aki gólt is szerzett. Majd a második félidőben egy tömeges cserében behozta Vinicius, Bernardo Silva, Trent Alexander-Arnoldot. Ugyan egyéni minőséget hozott, de csapatszintű letámadások azok elmaradtak. És a portugál edző is kijelentette, hogy a spanyol médiának, hogy nem várja olyan játékosoktól, akinek még nincsen edzés a lábaba, hogy egyből jól teljesítsenek. Úgyhogy nagyon tetszett neki a Ferencváros hozzáállása, és ugye a riportban ő meg is köszönte a Ferencvárosnak, és bízik benne, hogy a következő mérkőzésükön már sokkal jobban fognak teljesíteni.